Figyelj! Figyeljetek! Fogadjátok sok szeretettel a Blogban és a Miki Maki műsort. Aki nem tudja. A napsugár is alszik még az ágyban, de nagymami már talpon jár. Még apu anyu fürdőszobán összenéz, a nagymami már reggeliben áll. És felvallja az ingyezemet gombját, és hányálja az összes gondját. Mert a nagymaminak úgy sincs semmi dolga, hisz a jó nagyanyó otthon ül. S ez neki semmibe úgyse kerül. Nagymami, drága nagymami, jaj de jó, hogy köztünk élsz. De nálam nem lehet senki kedvesebb, mindig arcsabb és nem félsz. Mindegy ezüsthajú fürgetünkért, nő lesz mestere is száz csodát. De drága nagymami, aki csak jót és szépet áll. Takarítás nagymamika végzi, iskolán elővár rám. S még ebédelre kezdi a kis mosást, és velem tanul egész délután. És ha apa, anya este nagyon fáradt, ő fürdőkész is megveti az ágyat. Mert nagymaminak úgy sincs semmi dolga, hisz a jó nagyanyó otthon ül. S de neki semmire úgyse kerül. Nagymami, drága nagymami, jaj de jó, hogy köztünk élsz. De nálam nem lehet semmi kedvesebb, mindig az csak és nem félsz. Mindegy ezüsthajú fürgetünkért, nő lesz mestere és száz csodát. De drága nagymami, aki csak jót, csak csupa jót, mindig csak jól és szépet áll. Miki Maki már jobban volt. Közösen. Van, de nem jó közel a szárhoz, nem? Dani. Közösség volt.